Áldás békesség! Szeretettel üdvözlöm a kedves szülőket és a leendő 9. évfolyamos tanulókat. Külön köszöntöm a leendő 9. A-osztály tanulóit, akiknek a következő tanévtől osztályfőnökük leszek. Én Krappai Barbara vagyok, angol szakos nyelvtanár. 25 éve tanítok az Irinyiben, rendszeresen készítem fel a tanulókat közép- és emelt szintű érettségire, nyelvvizsgára, valamint részt veszek az iskolai tehetségfejlesztő programban is. Természetesen az osztályomnak is én fogom tanítani az angol nyelvet, heti 4 órában, csoportbontásban. Azt gondolom, hogy a mai világban egy idegen nyelv ismerete rendkívül fontos és nélkülözhetetlen, hiszen számos munkahelyen már alapvető elvárás is. Óráimon egy olyan nyugodt, támogató tanulási környezet kialakítására törekszem, melyben a diákok bátran megmernek nyilvánulni a tanult nyelven, nem félnek a hibázás lehetőségétől, sőt, a fejlődés eszközeként tekintik azt. Tudom, hogy az idegen nyelvi kommunikáció okoz némi félelmet, ezért változatos eszközökkel, csoport- és pármunkákkal, különböző interaktív anyagokkal, játékos feladatokkal, a humort nem mellőzve, próbálom változatossá tenni óráimat, hiszen számomra nagyon fontos, hogy tanulóim jól érezzék magukat az órán. Osztályfőnökként elsődleges célom, hogy osztályom tanulóinak megkönnyítsem az új környezetbe való beilleszkedést, támogassam őket, és egy kölcsönös bizalmi kapcsolatot alakítsunk ki a következő évek során. Bízom benne, hogy diákjaim segítségével sikerül egy olyan osztályközösséget kialakítani, amelynek tagjai tisztelik, elfogadják, segítik egymást, és a közös élményeken keresztül összetartó csapattá válnak. Köszönöm a figyelmet, áldás békesség! Áldás békesség, szervusztok! Tomajánné Bak Judit vagyok, testnevelő. Én leszek a következő tanévben az osztályfőnökötök, a sport és az elektrotechnika ágazat bifurkált osztálynak leszek a csapatkapitánya, mondjuk így. Több éves tapasztalattal rendelkezem osztályfőnöki téren, így szerintem a közös munkát nagyon jól fogjuk együtt elkezdeni. Nagyon közel áll a szívemhez a sport és az elektronika is. Megpróbálok egy nagyon jó osztályközösséget építeni majd belőletek. Biztos lesz olyan elektrós srác, aki nagyon szeret focizni, és biztos lesz olyan focista is, aki nagyon szeret majd kütyüzni, úgyhogy ezzel nem gondoltam, hogy nagyon nagy gond lesz. Kazincbarcikán élek, úgyhogy az utcán bárhol fogunk találkozni, forduljatok majd hozzám bizalommal, kérdéssel, ha tudok válaszolni, akkor természetesen meg fogom tenni. Úgyhogy a nyár folyamán is nyugodtan keressetek, szólítsatok meg. Nagyon várom a közös munkát, remélem nagyon jó osztályt fogunk építeni. Az alapja szerintem a közös élményekben való részvétel. Nem is akarom húzni tovább a szót, majd személyesen megismerkedünk. Annyit szeretnék mondani, hogy jó nyarat kívánok, feltöltődést, sportolóknak jó felkészülést a következő szezonra. Sziasztok! Áldás békesség! Gáld Imre Zoltán vagyok. Ebben az iskolában angol nyelvet tanítok, illetve a diák önkormányzatnak vagyok a segítő patronáló tanára. Azt a megtisztelő feladatot kaptam, hogy pár szóban mutassam be magam nektek leendő 9. évfolyamos diákjaimnak. Én a C-seknek, vagyis az informatikát tanuló diákoknak leszek az osztályfőnöke, ami egy megtisztelő feladat. Sokat gondolkoztam azon, hogy mit is mondjak ebben a kis bemutatkozó filmben. Én gondolom, hogy minden diák, aki ide jön ebbe az iskolába, kettős érzéssel jön ide. Egyrészt féltek attól, hogy vajon mi fog történni, milyen lesz az új iskola, milyenek lesznek az új osztálytársak, milyenek lesznek az új tanárok. De várjátok is egyébként, hiszen ez egy különleges élmény, amikor elkezdtek egy új iskolát. Én úgy gondolom, hogy egyikőtöknek sem kell túlságosan tartani ettől. Nagyon sokat fogunk tanulni, de mellette idő lesz a szórakozásra, idő lesz a kikapcsolódásra is. Személy szerint már nagyon várlak benneteket, nagyon kíváncsi leszek az új osztályomra.
Nem lesz egyszerű munkánk, hiszen nektek is 5 évet kell majd itt végig ülni a padban, viszont ez alatt az 5 év alatt nagyon sok mindent meg fogtok tanulni. Nekem alapvető célkitűzésem az, hogy akik ügyesek és szorgalmasak, azokat minél hamarabb eljuttassam angolból egy nemzetközi középfokú nyelvvizsgához, illetve, hogy a végén sikeresen érettségizzetek, sikeres technikusi vizsgát tegyetek, ezen fogunk közösen dolgozni együtt. Nekem is lesz vele munkám, nektek is lesz vele munkátok, de én úgy gondolom, hogy ha összedolgozunk, akkor ez sikeres lesz. Osztályfőnökként egyetlen egy célom van, úgy, mint az előző osztályomnál is, hogy amikor ti kimentek, itt hagyjátok az iskolát, akkor egy nagyon megbízható, nagyon magabiztos, céltudatos diáksereget adjak ki a világnak, és ezért fogunk dolgozni. Nem igazán a tanulmányi eredmények fognak engem érdekelni, hanem az, hogy mennyire tudtok egymással együttműködni, mennyire tudtok szeretetben, békességben dolgozni, és amikor majd ott lesz a lehetőség, hogy válasszatok egy munkahelyet, akkor ott azon a munkahelyen megálljátok a helyeteket, és egy nagyon ügyes, ütőképes kis csapat legyen. Diák önkormányzatot patronáló tanárként az a célkitűzésem, hogy nagyon sok közös élményben legyen részünk, kirándulásokban, a 9-eseknek az avatásában, az Iris napon, majd augusztus végén ezt meglátjátok, hogy milyen. Együtt elmegyünk a Boróka táborba, és mivel nekem 3 pontos hobbim van, ezt szeretném veletek majd mindenképpen kiaknázni, hát természetesen az angol nyelv az egyik hobbim, és mivel a hobbim az, amivel foglalkozok, ez nekem főnyeremény, a másik pedig a hosszú távú kerékpározás és a túrázás. Ezekben is próbálok majd bennetek partnerre találni, úgyhogy hajrá mindenkinek, nem Ria Hungária, hanem hajrá 9. C, és nagyon várlak benneteket augusztusban. Kezdjük a dolgokat az Iris nappal, viszont már mi június 26-án a beiratkozáskor fogunk találkozni. Addig is mindannyiótoknak jó pihenést, még ha kell, akkor jó tanulást a szép évvégi eredményekhez, és várlak benneteket. Áldás, békesség, sziasztok! Szeretettel köszöntöm a leendő 9. évfolyamos tanulókat és a kedves szülőket. Molnár Beátának hívnak, és én leszek a vegyipari ágazatos osztály osztályfőnöke. Pályám kezdetén általános iskolában tanítottam, ahonnan sok módszertani tudással, tapasztalattal felvértezve érkeztem az Irényi Tantestületéhez immár 14 éve. Matematika tanárként fontosnak tartom, hogy a tananyagot mindig az aktuális érettségi követelményekhez igazítsam. A tanulókat első perctől kezdve az érettségire készítem, és arra törekszem, hogy mindenkiből kihozzam a maximumot. A siker eléréséhez azonban a részletekről is szükség lesz folyamatos tanulásra, gyakorlásra és az órai munkába való aktív bekapcsolódásra. Tehetséges tanítványaimat mindig ösztönzöm, hogy vegyenek részt versenyeken, mérettessék meg magukat kortársaikkal. Büszkén mondhatom, hogy az irinyis diákok, köztük az én tanítványaim is, szép eredményeket értek el az előző években, a matematika terén is. Kedves 9. osztály! Osztályfőnökötökként segíteni foglak benneteket mindenben, hogy könnyebb legyen beilleszkedni ebbe az új közösségbe. A tanulás mellett sok közös program és élmény is vár majd rátok az évek során. Bízom benne, hogy rövid időn belül igazi közösségé kovácsolódtok majd, ahol a tisztelet, a szeretet, egymás megbecsülése és elfogadása lesz a meghatározó. Azt kívánom nektek, hogy érezzétek jól magatokat iskolánkban, és 5 év múlva, fiatal felnőtté érve, technikusi vizsgával a kezetekben, haladjatok tovább az utatokon, a felsőoktatásban vagy a munkavilágában. Áldás, békesség!
Áldás békesség, Kovácsné Horváth Krisztina vagyok, pedagógia tanár, kollégium nevelő és gyermek- és ifjúságvédelmi felelős. Sok szeretettel köszöntöm a 9. évfolyamos diákokat és a szülőket, és kiemelten a 9. F-osztályt, én leszek az osztályfőnökötök, és már nagyon kíváncsi vagyok rátok. Azt már most egyértelműen meg tudom nektek ígérni, hogy a következő években ott fogok állni mellettetek, számíthattok rám. De még most itt a nyár, pihenjetek, érezzétek jól magatokat, hamarosan találkozunk. Sziasztok, áldás békesség!